Jaj, szívemet gyász borítja, nehéz bánat szomorítja. Hadba hívták uramat, piros vérét ontani, talján hadat rontani, ellenséggel küzdeni. Várj még, hadd sírassam el fiatal, szálfa termeted. Kiáltok nem rossz szándékkal, csak bánatomat mondom, forró könnyeimet ontom, hites uram siratom el. Asztalos, csinálj koporsót, egy egész ezrednek valót. Tetejére, tetejére írjad eztet, itt nyugszik a hatos honvéd, gyalog ezred. Thank you.
hogy zúg, zuhog, árad a nóta valamennyi vén fiú torkán, s hogy ölte órákig az orkán künnőket a próbamezőkön. Magyarok, öregek, nótásak, bakák, búsak, dacosan, hősön, puskaport még alig szagoltak, de hősök már, mint hősön holtak. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és gyermekeinket növeld békére. Ha bűn az, hogy lábunk ma vérben csúszik meg, értük az. Bocsásd meg a mi bűneinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétetteknek. Mikor a pokolnak égő torka tárul, s vér csurog a földön, vér csurog a fárul, mikor a rongy sátor nyöszörög a szélben, s haló honvéd sóhajt, fiam, feleségem, csak egy éjszakára küldjétek el őket. Hosszú, csahos nyelvvel haza szeret őket, csak egy éjszakára. Thank you.
Akkor kezdődött ez a kárhozatos, nyomorult háború. De akkor mi még nem is álmodtuk, mit hoz ránk. Sokáig csak annyi hatása volt, hogy késtek az újságok, s megdrágult minden, meg egy-két menekült jött a legkülönfélébb hírekkel. Na meg, hogy Jakob s nagyapus minden este összevesztek a térképen. Egyikük így, másikuk amúgy kerekítette ki a szabad Lengyelországot, s kölcsönben leszamarazták egymást. Nyújtózz meg és riadj föl, szegény, vonagló álmú gyermek, alvó, vén, emberes föld, valami rontó csodavert, meg valami álom babona, s arcodon gyilkosan tepernek révületnek katonái, rémületnek gyilkát fájatni, szívedben s fájni, csak nyújtózz és riadj föl!